Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, újra itt vagyunk, hoztunk két újdonságot. Nagyon rég volt már olyan adás, amikor két új autó volt benne, talán utoljára a Megane RS-es adás, de hát az egy autó volt a kettő formátumban, két színnel. Nem igazán értem, hogy miért van a kettő itt, illetve értem, mert hát ezek következtek. Nem nagyon van összefüggésük, próbáltuk megideologizálni, de még a színük sem stimmel, úgyhogy tök mindegy. Van itt velünk egy Lexus NX, és van velünk egy Mercedes új CLS. Az NX-el fogunk kezdeni, János, ezekről az autókról azért inkább te tudsz többet, hiszen ezek tesztautók. Csabinak maximum értékei vannak, meg élményei. Hogy semmilyen arcokat vág közben. Mondja, tudom, Jani imádja ezeket, mondja. Dehogy imádja. Igen, tehát igen, tudunk az NX-ről. Egy hosszú fütyülés a legtöbb. Nem, Ez multistage vagy nem, annyit mondjam, mert látom, hogy hibrid, de izgat a kérdés. Igen, ez nagyon érdekes. A legutolsó Lexus termék, tudod, az a kék kocsi. Igen. Az azért kínos volt. Hát pedig az még multistage se volt. Szerintem ez az autó sokkal inkább a hibrid változat miatt született meg, mint emiatt. Majd te mész egy normális kört? De hát ha ennyire csúszik, hogy? De nem csúszik, te is tudod, hogy csak szórakozik a rohadék. Visszatérve az eredeti kérdésre, igen? Hibrid, ugye nem konnektorral tölthető meg semmi, mert olyat a Lexus meg a Toyota nem csinál, csak szerintük az ördögtől való. Igen, hát a Priusnál van egyedül plugin. Így nem kell sokat dolgozni zöld rendszámmal például. Hát, ugye? Igen? Visszatérve, ez is hibrid, egy kettőfeles Atkinson ciklusú, mint minden hibridben, benzines van benne, emiatt csak 155 lóerő, és viszont ebbe az a trúváj, mondjuk egy Priushoz képest, hogy elő meg hátul is van elektromotor, elő 143, hátul meg 68 lóerős, emiatt egy olyan ugye összkerékhajtásig szokták hívni. Ugye tehát nincs mechanikus, hanem csak úgy ő maga kavar. A legviccesebb, hogy az összteljesítmény így is csak 197 lóerő. Mernek többet mondani? Igen, olyan 9 másodperc körül gyorsul 100-ra, igazából így itt a fogyasztás, optimalizálás, főleg városban a lényeg, tehát pont nem ide való, viszont szabadidőautó, meg hibrid, ami meg ugye volt az előzővel egy nagyon-nagyon vicces sztori, mert ugye ott a villanymotor csak a hátsó kerekeket hajtotta, és szintén nem volt kapcsolat. Az konkrétan egy állós jetet nem tudott kirántani a vízből. Jött a nagyképű, úgy rögtünk, mint az állat. Pedig az nem nehéz azért. Na mindegy, bunkó vagyok megint, bocs. Igen. Jó, szép, akkor új. Őt meg se kérdezem. Divatos. Na, szerintem tudsz divat mondani? Igen, a formája tetszik egyébként. Igen. Egy ilyen 1,9 tonna, ugye akücsomag, meg ilyen. Emlékszem, annól nézegettem, de rájöttem, hogy eszméletlen nehéz, és belül nagyon kicsi. Hát mert ugye ez egy kis kategória, ugye ami neked tetszene. Ja, csak az ára nagy. Jó. Igen. Nem tudok pozitívat mondani, játsszuk, hogy ki fog menni. Csak hogy legyen hova helyezni. Persze, hát én értem. És csak nem is multistage. De szép volt. Már megint összeragadt a kezed, aztán kinyílt, itt tenyertél. Tehát a kőből csinált egy papírt fel. Igen, megyek én előre. Menjél. Jó utat. Kedvet kapott, látod a formája. Hát, ha még van benne aksikraft. Ennyi. Még a töltöttsége jó most. Egyébként az egyetlen közös, ugye, hogy mind a kettő prémium autó. Bármit is jelentsen ez. Bármit is jelentsen ez a mondat. És János, és ki ellen szeretnénk ezt a járműt? Értelek, de... Szabadidő autó és a kisebbek. Na, hát akkor mondjuk egy ilyen... CX-3, nem, mert azért annál... X1, X2, X3, X3 2 liter D, 52 166. CX5. Mindjárt mondok. Már rossz irányba mész, arra már nem. Tudom én, hogy rossz irányba megyek, csak megyegetek. Kona? Hát az kisebb. Kisebb ennél? 1.6 turbo, 51 fél. Elmentem. Igen, csak nem halljuk, tudjuk. X1 18D, az enyém volt még annó 53 200. CX-5 2017 53 200, tudod, volt az 53 400-ban nagyon sok. 53-at megy, én már elégedett leszek. Hát akkor már én is. A körbeér már túl sok negatív élmény ért minket Lexus modellel kapcsolatban. Már nagyon... új Lexus modell, a régieket szerettem, csak szeretném így közölni.
És egyébként lesz a régiek és közül, ugye lesz ilyes valamikor, de... Igen, vártunk egy régi ilyes, de még nem sikerült elhozni. De majd az meg fog érkezni, és az majd menő lesz. De egyébként igen, a modernkori Lexus termékek azok azért... Hát sőt, a régi kori, akkor a Csabi nagyon nagy rajongója volt, neki is volt régen ilyese. Igen. Meg több is tetszett neki, azt tudom. Most ez az újat, mind a ketten elvesztettük a fonalat az újaknál. Az a kék, az botrány volt. Kicsit szöcsörög az eső. Azt és közben elrajtolt. És közben egyrészt a guminyikorgást is, meg a motorhangot is hallottad. Nagyon, nagyon jó. Hangosabb az autópálya. Az sokkal hangosabb, de majdnem még az esőszöcsörgés is majd hangos lesz. De hát, ha megússzuk még, amíg gyorsan végigcsináljuk. Közben egy ilyen andalító zenét, majd remélem a Karcsi berak. Igen, Károly! Itt miután nem beszélünk, itt tegyél alá valamilyen sanzot. De figyelj, hát ment már többször ilyen jellegű autó itt, és akkor is végig kommentáltuk, tessék végig kommentálni. Nem megy olyan rosszul, nem dülöngél olyan nagyon, nyilván jobban dülöngél, mint egy Vitara. Na végre, nyikorog a gumi. Tényleg olyan, mint hogy ki akarna törni a kerék, és borzalmasan lassan ha azt történik. nézed, ugye van benne benzinmotor, és azt se halljuk. Nem. Az elég csöndes. 55,637. Nem ment 53-at. Igen, azért mondom, hogy annak örültünk. 637. 55,637. Ez a Volvo XC90 elég. Tuning, ami a tuning volt. Igen, és a mögötte már csak egy Renault Captur van, meg egy Grand Scenic dízel. Ezek vannak 55-ben, de a Tucson 1.7D 55.4. Hát, és tudod, azt nagyon sokszor szittuk. És ugye ez elvileg ezek a hibridek a turbodízeleket váltanák ki valamilyen módon, legalábbis fogyasztás terén. Majdnem biztosak vagyunk benne, hogy a szemerkélő eső nem befolyásolta a teljesítményedet. 55.600, ami azt jelenti, hogy a tuning Volvo XC90 és még egy Renault Captur tud mögötte lenni, azt hiszem. Igen? Sportos. A sportmódban volt, gőzöm sincs mit jelent. Meg egyébként kiírta, lehet váltani ilyen váltófülekkel, de nem tudtam felfedezni összefüggést, hogy hányasban A van. parancs és a sebességváltás. Semmit. Tehát mindegy, úgy érzésen néha 3-asba hagytam, aztán volt 4-esben, meg mindenhogy volt, hát nem tudom, valamit csinál, úgy megy előre. De továbbra is szép. János, mutasd meg, hogy mit tud a jármű. Akkor megyek nagyon lassan, nulla fogyasztás. Annyira hátul kell néznem, hogy ez ilyen 180. hely. Ez a realitás. Esik! És közben elindult. Igaz, hogy nem tudunk róla, de közben már megy. De már megyen. Nézzük, hogy mennyire izgalmas. Hát nézzük. Bár a te körödnél is azt mondtuk, hogy nem tudunk igazán mit mondani róla. A szomorúbb az, hogy én bent ülve se tudok róla semmit mondani, mert Igen, ez így egy lassú adás lesz, vagy hogy mondjam, nem lesz annyira érdekes. nem. Hát igen, jön. És nagyon jó illat lett, hogy elkezdett esni. Kellemes víz. Igen. Azt el kell mondani, hogy én régen szerettem a Lexusokat. Elmondtuk, hogy nem voltál itt, elmondtuk, hogy még talán volt is ilyesen, és szeretted. És János itt kihegyezte arra, hogy a régi Lexusokat, vagy Lexusokat mindannyian szerettük. Csak az újakkal nincsenek mostanában túl jó emlékeink, meg élményeink. Nem, ez nem, Sajnos szerintem nem lett jobb. Időmérés 54,543. Akkor azért jobb lett. Jobban kutyulta a fokozatokat. Micsoda, 54,543. 543. Ez azt jelenti, hogy ide ugrik be az én Evo-mhoz. Egy Toyota Verzo mögé. Igen, meg a Scenic 1.5D. Na hát körülbelül ott vagyunk. A Tucson 1.7D-t tudta megverni. A Mitsubishi Space Star egy picit gyorsabb volt. Olyat mentem, de olyat. Igen, 54 fél, úgyhogy előre csavartad magadat. Kikaptam. És tudtam már az elején, hogy meg foglak Toyota venni. Verzót megtudtam. Bekapcsolva felejtette az ESP-t. Ja. Jaj már! Hát így. Mondom, innentől mindenhova beesek. Figyelj, Infiniti M35 hibrid, az egy nagyon híres autó, mert azon forogtál.
és hogyha ide klikkeltek, akkor ezt a filmet megnézhetitek, ahogy forog vele. Kb. Ennek is olyan késősen jön meg az Na, eleje. Csak ez összkerék. Csak ebben nincs is. azt meg is tudtad verni, meg az én Evo 6-osomat. Jó, hát szerintem ennek az élményéről már ne nagyon beszéljünk, térjünk át a Mercire, könyörgöm. Igen. Jó, térjünk át a Mercire, ami egy csodálatos vadonatúj CLS. Mit kell róla tudni, Jánosom? Hogy ez egy 4 ajtós kupé. Új. Kategória teremtő. Kategória teremtő, igen, és ez most a legújabb példány. 3 literes turbodízel, ebből most ez a 340 lovas verzió, 700 Nm-es nyomaték, ami azért elégnek kéne itt lennie, összkerékkel, és ugye ez van rajta, ez az Edition 1 nevezetű csomag, ami rá van írva, hogy ennek ez az AMG külső pakett is része, ami miatt majd látjátok is, hogy egy komolyabb elsőfék van rajta, meg ugye ezek a brutális kerekek. Hatalmas, egy kicsit attól félek, hogy amikor majd ráterheltek, akkor ne érjen le a felni, de... Hát, A jobb első felni már meg van karcolva, nem mi voltunk. A jobb első felni már meg van karcolva, és nem mi voltunk. Jó. Szóval nagy vonalakban ez 5 másodperc alatt gyorsul 100-ra. Viszont megunottam mondani, hát neked bármi Mercedes-es élmény van, ne is kérdezzem, mert inkább ne. Van neki. Igen, titkolhatnám, de van Mercedes-es élményem, nem pont ez a kategória, hanem egy ilyen kis buszos. De az nagyon praktikus. E320 CD-vel is. Igen, meg S320 CD. S320 CD, az. Volt. Mikor mentünk barátunk esküvére, lementem egy Honda Accorddal, ami annó egy jó autónak számított, és leraktuk a szállodába, és értem jött, hogy ő majd elvisz. Hát igen. Én még csuklós buszon féltem annyira. Tehát, hogy az a... olyan hajókázás volt. Most az Audi az Audi nézők után most elveszítettük a Mercedes nézőket is minden. Nem, hát az egy extrémen billegős autó volt. Hát az más kategória, igen. Ez szerintem egyébként, főleg szerintem így jót fog ez menni ezzel az kerékkel. igen. Játszátok le. Manapság az AMG-k nagyon jók. Igen. Ez mondjuk nem az, igen, de az AMG-k jók. Jó, megbeszéltük Ez ezt. Edition 1. Az igazi jó fegyerekek. Ezt már csak akkor lett volna, hogy manapság az Audi RS modellek jókat mennek nálunk. Mondjuk, ez akkor egy Merci. menjünk egy Mercire. Na lássuk, ki fog kezdeni. Két vicces. Mehet. Ennyi? Ó, jaj, ő akar nyerni, lássuk be. Nem, csak. És János, milyen ellenfelet tudok én ennek keresni? Bármilyet Lexus NX-re gondoltunk. Figyelj, az engem például érdekel, hogy a C43 AMG-nél mennyivel megyünk rosszabbat egy ilyen baromi erős dízellel, mert ugye az a 700 Nm Akkor feltekerek a C43 AMG-hez. Az jót mentünk vele másodikra. Tudom. Kérlek szépen, az 47532. És nézzél, még egy valami dízel BMW biztos volt nálunk. Hogy ne lett volna. 750D az 49.0. Hát az egyébként, az marha erős, összkerekes, az egy jó, mondjuk az nagyobb ennél, de azt érdemes mert a lenne. 640D az 49.426. Tehát ha 750D-t megveri, azt szerintem az tök jó. Az 49.0, annál azért, bár akkor már 48-as idő, igen, azért az jó. 750D-ben ugyanígy volt erő is, meg összkerekes is volt. Ugye azzal van, ha oda mutatsz megint, az a legnézettebb lap timing adás. Ha ide nyomtok, akkor a mindmáig legnézettebb lap timing kör a 750D, mert hogy konkrétan ott egy kicsit ugye ott kavicsos a lett. célegyenes ráfordítóra kavicsos lett a kereke. Úgyhogy azt is úgy érdemes megnézni, ha oda klikkeltek. Rendeltetésszerűen használtam. Igen. Arra emlékszem, páran megfordultak, hogy először nem vették komolyan, hogy mi minek megyünk ilyennel. Igen. Aztán amikor látták, Aztán hogy halad. kiderült az eredménye, hogy hát figyelj, abból is látszik, hogy ha a 640D-t lemosta, hát Igen. akkor nincs miről beszélgetni. Tehát nagy dízelek közül az a legjobb. Ami még nagyon fontos ennél az autónál, gyönyörű a belseje, ez a köridőben rengeteget számít. Ez is az Edition 1 miatt, vagy ez egyébként Hát is? ugye ezt külön lehet bele válogatni, ugye a favoritás, meg a ilyen borítás. Ugye váltgathatod, hogy milyen legyen a design világítás benne, milyen színek. Az egész, ezek az új Mercik nagyon szépek, ugye egybefüggő. Hát azt a tekerőben nézegettük is. Azt is mutogathatod. Ha ide klikkeltek, akkor megnézhetitek, hogy az E-kupéban milyen a belső hangulat. Ami Szerintem neked eleve így kéne ülni. Hát az a szerencsé, hogy mindenhez tudunk valamit hozzákötni. Igen. Ennyi. Én erre büszke vagyok. Erre még például egy izét kötnék, lakókocsit vagy egy jetskit. Figyelj, mondjuk ilyenkor szoktam meglepődni, hogy halkan, de úgy elment. Igen. Úgy elment a rajtból, hogy ilyenkor a 0-60-as gyorsulási értéken majd fogunk csodálkozni szerintem. És ott is semmi hangja. Tehát figyelj, ez a közös. Hoztunk két autót, ami nem halljuk, hogy megy. Igen, csak az egyik megy. Igen. Igen, a nagyobb kanyarokban azért látványosan lassan Ott is megy, begyorsul. az egyenes az nagyon szép. Ilyen messziről simán össze tudnám keverni az SLS előfutó autóval.
Már a Forma 1-es sem. Igen, hát azért elég messze kell lenni. Meg Hát a szemüvegedet biztos vedd rosszul fel. látok, meg nem Igen. hoztam a szemüveget, igen. Próbál pontosat menni, ne csúszol le a kanyarokról. Ott nem gyorsult viszont olyan jót. Nem. Még a végén is küzdött, hogy beforduljon. Időmérés 49,565. Tehát akkor fél másodperce van az említett 750D-től, mert az 49.0. És a 640-nél? A 640D pedig 426, attól másfél tizedre. Aha. Igen. Igen, tehát az meg lehet azért. Mondjuk, ha végig gondolom, hogy azért Grand Coupéból az inkább ellenfél neki, nem? Igen, persze, hát amúgy ez egy Igen. 6-os Grand Igen. Coupé. És a 40D-ja elvileg a konkurenc. Igen, tehát akkor ahhoz képest a másfél tized az tök jó egyforma. 49.500, úgyhogy egy ilyen 1-1,5 tizedre van a 640D-től, fél másodpercre a 750D-től, de azt beszéltük, hogy a 640D Grand Coupénak gyakorlatilag az ellenfele. Abszolút, tehát a 6-os Grand Coupé az egy az egybe ez a kategória, a 40D, nem tudom, az X-Drive volt-e? Azt hiszem az. Szerintem az igen, volt. hát az tökéletesen ugyanez az autó. Nagyjából ega. Nagyon érdekes, úgy nem dölöngél egyáltalán, tehát az úgy egész jó. Nekem a kormánya túl könnyű, meg úgy érzem rajta, hogy nem vágyik erre a fajta használatra, de nem rossz, mint látható. Meg az eredmény sem annyira A rossz. súlyát nem érezni egyébként. Nem? Nem vészes. Na, az meglepő a teszádból. Nem vészes. Jó, hát egy nagy tepsi, Nyilván, de tehát úgy indulsz neki, igen. csak ha a tervezethez képest nem akadályoz jobban, az már a teszádból dicsére. Nem vészes. Tök jó. Tök Nem erre való, ez tény. Hát de figyelj, húzunk ilyeneket is, mert egyébként meg azért Persze, hát ha volt 640 Grand Coupé, akkor ez ugyanaz. konkrétan van külön 640 Grand Coupénk is, most találom, bocsánat, az 49.823, tehát a sima 640D az gyorsabb nála egy tizeddel, viszont akkor 2 tizeddel gyorsabb, mint a Grand Coupé 640D. Tehát akkor teljesen jó helyre. Azért mondom, hogy ez ott van, ahol Parkolt. kb. Kéne lennie. Igen. Erre jól szokták megy. elmésen mondani, ez a se több, se kevesebb. Semmi nagyon extrát nem tud, de azt stabilan. Viszont a stabilan. Igen, kiegyensúlyozottan. És hát valószínűleg egyébként a városi, meg az autópályás forgalomban Arra meg tökéletes. annyira jó lehet, hogy nem tudom elmondani. Hát ezek utazó autók igazándiból. Abszolút. Ugyanúgy szép halkan, és Jani azzal vicceskedett, hogy az az összefüggés a két autó között, hogy egyiknél se lehet hallani, hogy megy. Igen. Mindkettő halk, csak mondjuk... A gumi ja, hát az gumi, az letolta az első gumit. Igen, arra hajlamos. Szerintem agresszívan akart be. Főleg, hogy nagyon rossz a visszajelzés a kormányon. Aha. Tehát ez neki is ilyen túl könnyű. Tehát hiába a kormányt is a legsportosabbra állítottam, mert lehet konfigurálni. De még így is. De még így is. A menet stabilizátort nem tudtam kikapcsolni, hanem Sport Plus-ba engedte rakni, teljesen off állása nincsen. Te egyébként így hagyott mozogni? Nem nagyon. Gyakorlatilag nem. Tehát nem tudom, mi a különbség a Sport Plus meg a sima. Időmérés 49,720. Jó erős másfél tized. Másfél tized, igen. De már minden hűtő megy rajta. Hát gondolom nem köszöni meg. Hát ezt a 2 Milyen, kilométer. mint a repülő. Igen, Kicsit így tényleg áll a hajtómű. okosba. Igen. Majd mindjárt abba is hagyom a körkét. 49.720, úgyhogy egy erős 2 tizedet kaptál. Viszont azóta találtam 640D Grand Coupét, ami 49.800. Tehát hogy igazániból azért 3 tizeddel megvert a Grand Coupét, és ugye egy tizeddel vagy másfél tizeddel van a 640D sima mögött. Nem óriási a különbség kettőtök között. Hát volt ott az elején egy komoly hiba, amiben nagyon belassultam. Ott hallottunk egy csikorgást. Volt, csak ott akkor így nagyon-nagyon lelassult. Ugye ilyen ESP Sport mód van. Csak az van, Aha. igen. És akkor ott ugye, mivel túl nagy volt a csúszás, fogta, és akkor lelassultam. Ott akkor hogyha 2 ívet össze kéne kötni, kicsit túl durva volt a dolog. Amúgy szerintem tényleg ugyanaz, amit Csabi mondott, hogy ilyen látszik, hogy nem erre van kitalálva, nagyon sejmesen átmegy mindenen. Ha beérsz az egyenesbe, akkor érződik, hogy van erő bőven, gazdagon.
de hogy így nincs benne túl sok izgalom, ez egy ilyen nagyon kényelmes utazóautó. Ezt beszéltük Csabival is. Kérdésed volt az elején, hogy a C43 AMG-hez képest mennyivel megyünk lassabban, 1 másodperc meg 1 tized. Érzésben szerintem sokkal, azért a C43 AMG azért az sokkal sportosabb. Igen, meg annak a összkereke sokkal jobban így dolgozott, mert ez ilyen ortolósan működik. Igen. Cserébe sehogy nem tudsz vele megcsúszni, de Nem, semmi játékot. Épp igen. arról beszéltünk, én is ezt mondtam, hogy az ESP-t csak ilyen Sport Plus-ba lehet rakni, és kérdezte a Zoli, hogy valami játékot engedünk. Nem véletlen Bocsánat, mert egy felfedezni. picit zavaró időt mondtam, mert az volt az első ideje, csak utána ugye mentünk fel a 47-500-at automata állásba, mondjuk ahhoz képest meg akkor 2. igen. Azért, ez gyors. Az már, igen, az azért másik világ. Igen, de a érzésre is más világ. Nem, ez egy nagyon kényelmes, nagyon szép utazóautó. Ezt, ha azt tudtam, mint a 640D, az Igen. már szerintem egy jó referencia. Tökéletesen jó eredmény. Maga a kormányérzet meg ilyenek nem olyanak benne, tehát nem annyira adja vissza maga a vezetést, de ugyanúgy üzemelt, megmondom, szerintem tényleg, ha valaki ilyet vesz, valószínűleg autópályán, az kényelmesebb. Pontosan, Nagyon a tulajok csöndes. elenyésző hányada fogja a versenypályán használni. Alig Igen. hallod a motorhangot is belül, tehát minden ugye el van nyomva, egy ilyen siklik, és milyen jó, hogy ilyen. Utazóautó. Igen. Egy újabb bizonyíték, hogy ezeknél a modelleknél nincs értelme, és talán felesleges is manuálisan váltogatni. Jani a Lexusszal 4,294 ezred alatt épp hogy eléri a 60-as tempót, és ahogyan a Mercinél itt sem egyforma a két teljesítmény. Most Jani jár jobban, aki az egyenes végén 7 km/h gyorsabb Csabinál, 102,89 km/h csúcssebességet produkálva. Érdekesség, hogy a szemerkélő eső ellenére is jók az oldalgyorsulási értékek, konkrétan magasabbak, mint a Merci esetében, azaz az NX-en megfelelőek voltak az abroncsok. A Merci esetében megint nem sikerült a kocsinak két egyforma kört mennie. Jani alatt a CLS lassabb, minden egyenesben, de meglepő módon a kanyarokban mégis Jani tud gyorsabb lenni. Nagyon jó látni, mióta telemetriánk van, már nem kell találgatásokra hagyatkoznunk. Jani 1,5 km/h gyorsabban indul az egyenes elején, és akkora a hátránya valahogyan teljesítményben, hogy a féktávon már 5,5 km/h lassabb, mint Csabi. Így nyilvánvalóan a max sebesség Csabié méghozzá 119,2 km/h-val. A gyorsulási érték is Csabié méghozzá 2,499 ezred másodperccel. Az oldalgyorsulási értékeink 1G alatt maradnak, ami sajnos a még mindig nem megfelelő tapadásról ad tanúbizonyságot. Ennyi voltunk mára, hogyha ide klikkeltek, akkor tudtok csatlakozni a csatornánkhoz, és ezáltal nem lemaradni egyetlen uptimingról se, vagy hogyha ide fölém, vagy hát ide Csabi és közé, akkor pedig visszanézhetitek az előző adást. Tartsatok velünk különböző médiafelületeinken, YouTube, Facebook, Insta. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.